A bundás kenyér mint desszert. Köszöntök mindenkit a csatornámon. 2 tojást fogok használni. Leütöm. A tojásokat felvertem. Teszek hozzá 1 kanál tejfölt. Ez jó zsíros tejföl. Egy kanál nyírfacukrot. Ennek 40%-kal kevesebb a kalóriatartalma, és a glikémiás indexe elég tűrhető. Oké. A zsíradékot felhevítem közben. Ez egy száraz magvas kenyér, amit már, igenis, még teszek hozzá 1 csomag vaníliás cukrot is. Akkor a kenyereket beleforgatom. Nem baj, hogyha egy picikét ázik benne. Beállítom a kamerát, és akkor a próbát megcsináltam, és akkor jöhet a és akkor így mindent a tetejére öntök. Következik a tálalás. Megszórom cukorral. Ez nyírfacukor. És mellé rakok egy kis lekvárt. Ilyen lett. Kóstoljuk meg. Nézzünk bele. Pici tojást is. Teszek rá még pici fahéjat. Szerintem ez nagyon feldobja.
Nagyon finom.